Sziasztok, Zsuzsi vagyok, ez itt az Easy Languages. Mostani epizódunknak a témája, hogy ki melyik történelmi korba menne vissza legszívesebben és miért. Egy kisváros művelődési házában vagyunk, és egy közösségnek a tagjait kérdezgetjük. Melyik történelmi korba mennél vissza legszívesebben? Ami nekem nagyon tetszene, az a századforduló, nem ennek a századnak a fordulója, hanem a 19.-20. századfordulója. Aha. Kicsit a szecesszió kora, amikor hát ilyen aktív művészeti élet, új találmányok, azt hiszem, hogy nekem ez tetszene. Schiele, Klimt, ez a korszak. Tehát a művészetek miatt és az újítások miatt. Igen. Itt Európában, hát Bécs, Párizs, kevésbé, talán inkább Berlin, Prága. Ez a korszak tetszene. A reneszánszba legszívesebben. A reneszánszba. És meg tudod mondani, hogy miért? Mert szép volt. De melyik történelmi korba mennél vissza legszívesebben? Hát én a 18.-19. századot szeretem nagyon. Uh-huh. És mi miatt? Kocsikázni Budapesten úgy, hogy nincsenek autók, aha, van levegő. Aha, igen. Gyönyörű ruhákban lehet, gyönyörű kalapok lehetnek a fejemen, lehetnének a fejemen. Uh-huh. Ugye ezt nagyon szeretem. Igazából a szépséget részesítették előnybe, a zenét, a szép ruhákat. Aha. Nem kellett a nőknek dolgozni olyan nagyon, mint most. Mint a mai rohanó világban. Igen. Lassú volt, szép volt. Én a jövőbe. A jövőbe mennél vissza a jövőbe. Vissza a jövőbe. Tehát számodra a jövő sokkal vonzóbb, mint a múlt. Igen, így van. Aha, és mi miatt? Az jó bizonytalan. Éjjjj. Azt sem tudjuk, hogy mi lesz. Vagy a jövőbe, vagy az őskorba. Vagy ilyen... Hát ez elég végletes. Korba. Hát igen, mert a jövő az... Azt még senki nem ismeri, aha, és azt szívesen kideríteném, hogy mi lesz. Meg ilyen repülőautó, meg minden. Unalmas a régi. Értem. Tehát te mindig az újat. Így van. Meg azért megnézném a dinókat, vagy hogy mit kezdtek volna, hogyha ők is vannak, az emberek is vannak. Aha. Melyik történelmi korba menne vissza legszívesebben? Hát 1968-74-es korszakban. Hát ez nagyon pontosan be van határolva. És van valami különös ok erre? Hát akkor voltam fiatal, és úgy éreztük, hogy milyen a világ, és nagyon sok újdonság jött be, meg a lázadás a vietnámi háború ellen, ez mind olyan volt, hogy azt hittük, hogy számítunk. Középkorba. Uh-huh. Elárulod nekünk, hogy melyik történelmi korba mennél vissza legszívesebben? Hát talán, mint az előttem szóló, a középkorba, de én vegyíteném a mostanival. Szállt nekem vannak nagyon jó élményeim ebből az életből is, a miénkből, de valamikor túl gyors, akkor arra gondolok, hogy esetleg tényleg jó volna visszakerülni a középkorban. Tehát a középkorban az veszélyes volt, tehát úgy átgondolnám, hogy melyiket válasszam. De inkább egy ilyen elegyet szeretnék. Azt tetszik a legjobban. Művészete, öltözéke, az étkezések. A nagy-nagy lakomák. Lakomák, így van. Akkor te szereted a hasadat. Igen, a főzök is. Én a millenniumi idők Magyarországába próbálnám ki magamat egy kicsit. Aha, és mi miatt elsősorban? Nekem úgy tűnik, hogy Európa és Magyarország akkor egy nagyon nagy fejlődésen ment keresztül. Ugye 1896 kis föld alatti, a kontinens első föld alatti vasútja épül, Magyar Tudományos Akadémia, a akkori Andrássy út, tehát ezek akkor épült föl Budapestnek a belvárosa, és én ezt szeretném látni, hogy épülnek ezek a mai napig, és talán erre lettünk legbüszkébbek mi magyarok, arra Budapestre, ami akkor fölépült. Elárulnád nekünk, hogy melyik történelmi korba mennél vissza legszívesebben? Az ókori Görögországba. Az gyönyörű, azt én is nagyon szeretem. Te mit szeretsz benne? Olyan jó fejek az isteneik, imádom őket. Az isteneik. És még ezen kívül? A filozófiájuk, a nyitottságuk. Uh-huh. Rajta lennék a Titanicon. Méghozzá úgy, hogy... Tehát gyaníthatóan elsüllyednék vele, de az arisztokraták között. A kiegyezés után. Kiegyezés után. Igen. És mi miatt? Hát mert akkor indult Magyarország felvirágzásnak. Aha. És ezerrel pörgött a gazdaság, sok mindent lehetett csinálni, alkotni, előre haladni.
Értem. Szóval egy pörgős kor volt szerintem. Reméljük tetszett, ez volt az Easy Hungarian. Akkor téged nagyon érdekel a kezdet és a vég. Igen, nagyon. Nagyon szépen köszönjük a választ. Szia! Melyik korba mennél vissza szívesen? Meg tudnád mondani nekünk, hogy melyik történelmi korba mennél vissza leges-leges legszívesebben? Nem, ezt én nem komolyan csinálni. Hát szavasz, örülök, hogy találkoztam. Le is ültem rögtön.